a lehetősége. Jobban vagy már, vagy még mindig fázol? Zsír, de még mindig fázom. De tudod, mi a megoldás? Na mi? A megoldás? A Solution DJ Pipe Dome-mal csütörtökönként. Mióta zenélsz pontosan? Hát... körülbelül 96 óta. 96 óta? Én 7 éve hallgatom a zenédet, járok a bulikra. Közben sokféle stílus körül megfordultál. Melyik áll legközelebb hozzád? Hát az az igazság, hogy hozzám elég sok minden közel áll. Annyi van, hogy én minden zenéből azt szeretem, amiben van valami igényes, számomra igényes. Tehát az lehet reggae, lehet elektronikus zene, lehet 70-es évek funkja, gitárzene, rock and roll, bármi, csak valami megfogjon belőle. A neved sokáig összefűződött a Sziruppal, illetve Mesterházival együtt zenéltetek. Ez ma hol tart? Hát a Sirup az létezik és működik. Annyi van, hogy egy kicsit elment elektronikusabb irányzatba. Az Ákos kedvenc zenei irányzata fele inkább, nem tudom szebben megfogalmazni. Még mennek ugyanúgy a bulik, csak én kicsit kevesebbet veszem ki a részemet belőle. És ez miért van? Hogy? Neked más a kedvenced? Más irányba mentél el? Nem, én azt szeretem, hogyha egy buli úgy épül fel, hogy mindenféle zenei stílus tehát mindenféle zenei stílust hallhat az ember, aki eljön bulizni. Viszont, hogyha ilyen elektronikus bulit csinálsz, mondjuk legyen az breakbeat, vagy drum and bass, vagy minimál techno, akkor általában úgy mennek a bulik, hogy tehát az elejétől a végéig ugyanaz a stílus megy. Ez viszont nekem annyira nem fekszik. Én azt szeretem, amit régen csináltunk a Sirupban, hogy tényleg A-tól Y-ig, Z-ig, tehát mindenféle zenei stílus megmutatkozik. És akkor a te zenei stílusodat a csütörtöki bulikban mutatod meg? Hát igen, ez egy új parti sorozat lesz, az a neve, hogy Solution. Igen, itt én azt szeretném megmutatni, amit igazán szeretek, tehát hogy legyen benne minden. Solution, ez magyarul megoldást jelent. Igen. Ez lett a megoldás? Ez a megoldás? Vagy... Ez vicces, mert kerestem a nevet, hogy mi legyen a bulinak a neve. Nagyon sok ismerőstől kaptam ilyen ötleteket. Ezt a Mura Középetivel találtuk ki, hogy legyen ez a buli, és a név az pedig úgy jött, hogy nem tudtam eldönteni, hogy mi legyen a neve. És a barátnőm így felvetette, hogy ez így jól hangzik. De csak tényleg ennyi volt, hogy jól hangzik. És mondtam, hogy tényleg jól hangzik, és utána kérdeztem, hogy mit jelent, mert tudok angolul, de nem ugrott be. És akkor így mondta, hogy hát a megoldás, és akkor így mondom, tényleg ez így megoldás arra, hogy legyen egy név, meg megoldás arra, hogy például egy szürke csütörtöki napra, meg megoldás arra, hogy itt meg tudom mutatni tényleg azt, amit szeretek. Tehát a szirup után végül is ennyi. De így semmi hátsó gondolat, de bele lehet magyarázni bármit. Előbb született a név, mint a filozófia, de klassz, jó ötlet, jó ötlet. Mondtad, hogy van egy együttesed. Mondanál pár szót az Easy Life Naturalről? Hát maga az album az elkészült most már lassan 4 éve. Tavaly jött ki. És hát most az van, hogy én otthon csinálgatok ilyen kis szösszeneteket, ilyen kis alapokat, meg ilyen kis témákat. A gitárosunk, a Horváth Barna, ő is csinál, és valószínű, hogy most ez az album ez úgy fog elkészülni, hogy most már nem a Gyulával fogjuk megcsinálni az egész albumot, hanem mindenki a zenekarból, akinek van valami kis elkészített kis anyaga, azt elhozza, és akkor azokból fogunk építkezni. Tehát ez egy kicsit, hogy mondjam... Legózás? Igen, ez úgy működik, hogy mindenki csinál valamit, és akkor mondjuk csinálok egy alapot, megmutatom a többieknek, hazaviszi, ő is csinál hozzá valamit, és akkor így végül is, ahogy mondod, legózás, össze lesz rakva az egész. És mit csinálsz, hogyha nem zenélsz, nem easy life-ozol, nem Tesco-ban zenét gyűjtesz? Élem az életemet, meg festek. Én nagyon régóta festek. Mióta? Hát, mióta az eszemet tudom. Tehát én régóta festek, mindig az volt, hogy valaki kért, akkor csináltam neki. Szóval így ment a dolog. Én szerettem mindig is festeni, de sose gondoltam, hogy én ebből tudok profitálni, vagy hogy egyáltalán tetszik az embereknek, mert eddig a mindenképp ismerősöknek ment. És most érzem úgy, hogy
hogy több energiát kell abba fektetnem, mint másba. Hát most ötleteket szeretnék adni. Szerintem a mai világban így a kép meg a hang eléggé összefonódik, tehát el tudni képzelni egy olyan kiállítást neked, ahol mellette szólnak a saját szemplereid. Egyébként nevetni fogsz, de pont már régebben is gondolkoztam ezen, de ma így elgondolkoztam rajta, hogy ha lenne, és ez tényleg így volt, hogy ma gondolkoztam el rajta, ha lenne egy kiállításom, akkor vagy én zenélnék, vagy pedig két barátom, az egyik az Ambrus, az Erik Sumó, meg a Cadik, akivel nagyon jó vagyok, és mindegyiknek tetszenek a képeim, és azt is tervezem, hogy ha egyszer valaha lesz egy kiállításom, vagy legalábbis az első, akkor ők fognak rajta zenélni, és mellette meg én úgy szeretném, hogy ha lesz, akkor legyen egy buli. Ennyi. Tehát én nem szeretem ezt így túlspirázni, hanem akinek tetszik, annak azért tetszem, mert megnézte és tetszik. Mozgassa meg, ennyi. Ez jutott most eszembe, hogy egy kiállítás megnyitás évfélkor, bulival egybekötve, szerintem sokan vevők lennének rá. És mondjuk még ami még így tetszene, mondjuk egy ilyen, hát valami extrém hely. Tehát azon még gondolkodom. De mondjuk egyelőre az a baj, hogy hát nem baj, de a képeimnek a 98% az nincs nálam. Tehát így nagyon kevés kép van. Tehát azokat így be kellene gyűjteni, de majd idővel. Nem sietek el semmit. Hát időd az van, az idő, ezek szerint. Meg mi is ráérünk, várjuk a kiállítást. Köszönöm szépen a riportot. Ennyi fért a mai partitúrába, reméljük tetszett, és a téli álom helyett túrázzatok velünk legközelebb is. Addig is viszlát!